Sziasztok, Tomi vagyok, és ebben a videóban megmutatom nektek azt, hogy hogyan lehet a Sony Vegas-ba egy videó részletet úgymond megállítani, úgyhogy lássátok például a videókból másnak a videójába, ugye, hogy megy a videó, és akkor így hirtelen megáll egy pár másodperc, és akkor megy tovább. Úgy ilyen képfogyasztás, vagy freezy, vagy hogy mondják, de mindegy. Inkább csináljuk. Ugye itt a videó, és akkor úgy látjátok, hogy szépen megy, szerintem itt most nem, jó lesz az így. Na ugye akkor így látjátok, hogy megy a videó, és akkor például azt akarjátok, hogy ti itt meg akarjátok várni, vagy például azt akarjátok, hogy innentől kezdve egy részig úgymond meg legyen állítva a videó. Akkor azt úgy kell ezt megcsinálni, úgy, hogy elvágjátok, és akkor elvágjátok megint egy részen, vagy nem. Ja igen. Ugye egy részen elvágjátok. Vagy azt nem így kell. Hát szerintem ja így. Ugye egy részen elvágjátok. És akkor ott van egy ilyen, hogy insert, remove envelope. Bocsánat, nem vagyok nagyon jó angolos. Na mindegy, és akkor látjátok, hogy megjelenik középen ilyen zöld csík. Ugye itt van az elején valamilyen pont féleség, arra jobbklik, és akkor ott van az, hogy see to. És akkor ott van kihozva, hogy 100%, azt átírjátok nullára, és akkor látjátok, a kép meg is van állítva. Meg van állítva a kép. És akkor itt legyen, hát kb. Így eddig legyen. És akkor ez így működik úgy, hogy visszaírom, hogy 100%. Igen, működik, látjátok, hogy megy a videó. Megy a videó, látjátok. Itt megáll. Hoppá, és... Nem értékes. Igen, akkor ez a videóba szólalt le, elnézést. Le is halkítom. Ugye látjátok, megy a videó. Megáll. És akkor mi mindig áll, és akkor elkezdődik újból a videó. És akkor kb. Ezt így kell megcsinálni, ha még nem tudtátok. Szerintem lehet, hogy nem az első magyar tutoriál ebből a Sony Vegas képernyő megállításból. De ha segítettem nektek, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. Ha esetleg valami kérdésetek van, akkor nyugodtan írjatok a haskáfemen, vagy a videó alá a komment szekcióba. Hogy ha esetleg mégse tetszett a videó, akkor nyugodtan diszlájkoljátok. Én Tömix voltam. Sziasztok! High flavor.